Ismerik annak a klasszikus régi viccnek a záró poénját, amelyik arról szól, hogy a meteorológus megkérdezik, hogy milyen hosszú lesz a tél. Azt mondja, nagyon hosszú, mert az indiánok már több hete vágják a fát. Nos, mi is így vagyunk ezzel, amikor azt mondják, hogy békés és nyugodt kampány lesz. Ilyenkor egy picit az ember megijed és elgondolkozik. Az a kérésem, hogy figyeljünk arra, hogy mit is jelent ez a békés és nyugodt kampány itt Újbudán. Mi erre fogunk készülni, mi erre fogunk törekedni. Viszont a napokban megjelent egy plakát az utcákon. Én ezt őszinte beismerő vallomásnak tekintem a jelenlegi vezetés részéről, amikor azt mondják, hogy a tettek beszélnek. Én pont erre készültem a kampányomba, hogy beszéljenek a tettek. Nézzük meg azt, hogy mi is történt az elmúlt 4 esztendőben, és mi történt az előző 8 esztendőben, és mindenki eldöntheti, hogy miképpen látja ezt az időszakot. De van egy ajánlatom. Azt mondom, hogy ha tudnak mondani egy olyan dolgot, amit kitaláltak, megfinanszíroztak, megterveztek, megcsináltak, át is adtak és most működik, akkor én minden egyes ilyen dologra fogok mondani 3 másikat, ami megtörtént az előző időszakban. Azt mondom mindenkinek, hogy figyeljünk oda, ébresztő Újbuda, egy igazi program kell és egy igazi vezető.